Szeretnék kezdeni, Réka? Jó van, akkor én mondom. Otthon, nem tudom, ez a még a héten vagy nem tudom már mikor, elkezdtem futogatni, mert ugye van minden Google fiókhoz ad ilyen szár YouTube-ot. És elkezdtem futogatni benne, hogy lehet YouTube-ot, vagy hát YouTube izét csinálni. Mi a szart? Azt. És megnéztem, hogy hol lehet. És megtaláltam ezt a feltöltést, meg úgy minden, és akkor be voltam lépve a e-mailembe, és akkor paff, nagyon jó. Ma viszont megnéztük, hogy megmutatom a Rékának az első videómat, egyébként nagyon szar, de úgy megtaláltok, hogy őrület a pályán, amit még nagyon én amatőr szar fosrakással csináltam meg, de azért meg van csinálva, és de viszont a Rékának megtetszett az egész ötlet, mondta, hogy a képeiből csináljak már én is egy videót. És akkor neki is nagyon megtetszett ez az egész tudsz, meg nekem is, és akkor mondtuk, hogy akkor, na, akkor csináljunk mi is YouTube-ot. Közösen. És nem ismertük ezt a Google-szerűsít, és akkor mi azért meg voltunk hűve, és akkor onnan jött az egész ötlet. És nyugodtan ezt a Martika is nézi, el is mondhatjátok nekünk, azt érdekel. És akkor csináltunk Google fiókot, csak ott volt elegáns izém, név. Mi a faszom? Na hát ugye kitaláltuk azt, hogy a Réka elkezdi nekünk mondani, hogy legyen valamilyen néve, hogy jó testvér, esetleg, hogy nézzük meg mi az, hogy a hülyé hangzik, akkor tökéletes lesz az is Google fordítóban, angolul. Hát úgy jött ki, hogy Good Brother, és nekünk ez tökre tetszett, szerintem normális név, nem tudom ti, hogy vagytok vele. Ha valakinek ilyen a neve, akkor elnézést, és akkor megváltoztatjuk azonnal. Nyilvánunk újat. És akkor mit akartam mondani, hogy talán még várjam. Ja, hogy igen. És akkor a Rékának megtetszett, és akkor mondta, hogy akkor legyünk ilyen videósok, mint én is, Marcika. És nekünk nagyon megtetszett, és akkor hát mi ennyit szeretnénk volna egy videóban elmondani nektek. A következő szeretném nektek elmondani, hogyha még nézni is fogjátok, és még több is lesznek, mint most nullán, akkor is mondjátok azt, vagy elmondjuk nektek azt, hogy most a mamáméknál vagyunk, mi laptopján nézünk titeket, viszont most el fogom majd hazamenni, mert a Réka sem látogat meg, és így napok, és a Réka itt marad a Majsán, csak nem itt, hanem más házba. Én megyek vissza Halasra, és Skype-ra fogjuk csinálni a videókat. igen, és akkor úgy, hogy én bekapcsolom a kamerámat, a Réka fölmegy iPodon Skype-ra, én meg nézem a Skype-on, és megoldjuk, hogy itt PGK-be itt az legyen a Réka. Ott igen, ott pickében, igen. És akkor van. És akkor ennyit szerettem volna nektek az első videóban elmondani, és hát köszönjük, hogy néztetek, és szevasztok! Sziasztok!